Csak megnézzük, mennyire vagyok jó Brawl Stars-ba. El kell mennem fel kell menni, be kell írni ez, ami itt van a nevetek mellett, hogyha rámész a profilra, és itt van, hogy 162 órát játszottam, 51%-os win rate, 16.535 kupám van, 82 level, 57 egyedüli megölés, mármint hogy ilyen szólóba mentem, 55 karakterem van, rating azt nem tudja, vagy ugye az értékelésemet nem tudja. Igen, és ezek vannak, ezek már igazából már nem olyan fontosak. ...162 órát játszottam, ez 37 üres akkumulátor, 660 vettem volna helyette mosdóba, 21 könyvet elolvashattam volna, ami hát kicsit sok, és 2630 meghallgathatatlan zene, ami igazából nem ilyen nagy baj. Le lehet tölteni. Na és november elején mint 15.000 kupán voltam, és már felmentem 15.800-ra, ott megálltam egy picit, és felmentem 16.000 olyan 50 kupára, kicsit fölé, és utána már csak 5, és azt írja, hogy ma 1006 kupát szereztem, amikor még nem is játszottam, de vagy nem baj, max. Keveset. És itt írja, hogy miket nyertem, meg hogy ez a harci napló, ami meg benne van a játékban is, ott a 3 csíknál, vereség, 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 oké, nem folytatjuk tovább, ennyi elég. Itt megmutatja, hogy nyerési arány az 50%-os, fociba 5 az 5 ellenibe, és itt a legalján ki lehet választani, hogy verekedő személyiség tesz. Én Raps ezredesre hasonlítok, de csináljuk meg újra. Most Jessie-re hasonlítok 57%-ban. Az előbb meg Raps. Itt, hogy jobb, mint 10-ből 3, jobb, mint 10-ből 2, jobb, mint 10-ből 2, nem, hát látszik, hogy nem vagyok valami jó karakter, vagy jó játékos, egyik karakterrel se. Hát ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, ha nem, akkor nem. Sziasztok!